A szegedi ítélőtábla döntése értelmében november 9-én vasárnap megismétlik a helyhatósági választást Jászkíséren. Nem tudom, én még ilyen világot nem láttam, nem hallottam, hogy kifizetik, lefizetik, hogy ő rászavazzanak. Nagyon csalódtam mindenbe, a polgármesterbe, mert nem csinált semmit sem még. Felénk se olyan rossz a köves út, hogy a szörnyű. Amúgy, hogy nem. Én nagyon csalódtam benne. Mi a cigányokat bevitte pénzért, mert minden, hát bocsásson már még a világ. Akkor lesz az újraválasztás? Hát elvileg vasárnap. Elég szomorú. Jövő vasárnap. Nagyon szégyelje magát, aki ezt csinálta. Nagyon szégyelje magát. Nagyon szomorú. Én úgy gondolom, hogy teljesen jogszerűen történt az előző, tehát az október 12-i választás, és én minden rágalmat visszautasítok. Ez az én egyéni véleményem. És ez tisztességtelen volt a település egészével szembe, mert hogyha ilyen módon lehet hatalomhoz jutni, az az egész településre, meg az egész további működésre nagyon rossz fényt vetne. Hát meg fog változni a szavazási esélyek, mert itt az egész lakosság egyáltalán nem van megelégedve a mostani polgármesterrel. Én arra szavazok, akit én jónak látok, Hajdú Lászlóra. Mert őt ismerem.